Kedves nézőink, kollégák és hallgatók! A következő percekben az egyetemet érintő aktualitásokról beszélgetünk a PTL vezetőjével. A stúdióban köszöntöm dr. Bódis Józsefet, a PTL rektorát. Üdvözlöm és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is üdvözlöm és köszönöm, hogy meghívtak. Kezdjük talán legaktuálisabbal. Költségvetési támogatást kap a Pécsi Tudományegyetem, 1 milliárd 20 millió forintról beszélünk. Mit lehet tudni erről a támogatásról, mire fordíthatja, mire fogja fordítani a Pécsi Tudományegyetem? Alapvetően már a költségvetési tervezésnél volt egy olyan kategória, hogy úgynevezett reorganizációs alap vagy forrás. Eredetileg ez 800 millióról szólt, és amikor voltak zárolások, akkor jól informáltak szerint ez 600 millióra ment vissza, és a végső döntés azért egy kellemes meglepetés, hogy fölé ment az 1 milliárdnak. Azt gondolom, hogy van helye az egyetemünknek, egyrészt egy komoly mennyiségű adósságot görgetünk régóta magunk előtt, és ennek az öme arra megy, miközben az egyes karok ennek a reorganizációs alapnak bizonyos részét már betervezték a saját költségvetésükbe, pontosan olyan célra, hogy a struktúraváltásokat meg tudják oldani anyagilag. Ez azt jelenti, hogy akkor ezekbe a részekbe fogja az egyetem beintegrálni ezt az összeget? Egyértelmű, hiszen nekünk erről el kell számolni. Tehát ez nem egy olyan pénz, hogy itt van 1 milliárd, azt csináltok fel, amit akartok. Tehát pontosan megszabták, hogy mire. Tehát olyan struktúraváltásra, ami után gazdaságosabb lesz a működés, olyan mondjuk oktatási programokra, ami több hallgatót, nagyobb bevételt hoz, illetve adósságszolgálatra. Egy másik talán aktualitás, ugye még júliusban, nyár elején kezdődött el az egyetem szervezeti gazdasági átvilágítása, ami azóta lezárult. Milyen eredmények születtek, és mikor kezdődik esetleg el ennek a gyakorlati megvalósítása ezeknek az eredményeknek? Az átvilágítás lezárult, az anyagokat megkaptuk, egy bizonyos körben már átnéztük, tárgyaltunk, illetve korrigáltunk, mert voltak benne hibák. Most délután lesz az, amikor a dékánokkal először tárgyalunk róla, és én abban bízom, hogy egy relatív rövid konzultációs időszak után meg tudjuk hozni a döntéseket. Nem szeretnénk nagyon előre szaladni ezzel, mert azért azt mindenki tudja, hogy előbb-utóbb lesz egy kancellár. A legutóbbi információk szerint 15-én lesz döntés, tehát október 15-én. Amikor már ismert lesz a kancellár személye, akkor beszeretnénk mutatni neki, hogy az átvilágítás eredményeként milyen változtatásokra számítunk, vagy szeretnénk változtatásokat meghozni, és nyilvánvalóan vele egyetértésben kell lesz, mert az butaság lenne, hogy mi most megcsinálunk valamit rohamléptekbe, utána meg ő egész mást gondol. Az anyag, az imponáló. Előrejáróban lehet arról tudni, hogy ez milyen változásokat fog érinteni, összevonást, bármiféle olyat, amit esetleg el lehet már árulni, hogy ez mit fog eredményezni? Azt gondolom, hogy egy áttekinthetőbb struktúra kell, hogy létrejöjjön, hiszen ez volt a célja, amiben szerepel összevonás, szakok egyik karról a másikra áttétele, mert most vannak olyan szakjaink, amik 3-4 karon mennek, fölösleges, nincs is értelme. Úgy fogalmazta meg az átvilágítási anyag, hogy 3 típusú kar van nálunk, az egyik a diszciplináris, ilyen például az orvosi, a jog, stb., közgáz, aztán vannak multidisciplináris karok, amelyeknek a legjobb példája például a FEK. És a multidisciplinárisból kéne a diszciplináris fele ellépni, amennyire lehet. Az újabb örömteli hír, ha már az örömteli híreknél vagyunk, a 401-es klinika folyamatos fejlődése. Ez is aktuális, hiszen szeptember végén az 1-es beállnak több osztályát, illetve a sürgősségit is áthelyezték most már a végleges helyére. Hogy értékeli a beruházást, egyáltalán a rekonstrukciót, milyen ütemezésben halad? Én azt gondolom, hogy öröm. Van egy kis késés az egész projektben, de már az elején megcsúsztunk bizonyos időjárás és engedélyeztetési okokból. Ez magának a projektnek a sikerét nem veszélyezteti, egy néhány hónapos csúszással el fog készülni a 400 ágyas kimaradó része is, tehát az úgynevezett B-szárny. Az A és a C-szárny elkészült, ugye volt már korábban a toldalék
amiben a Radiológia és a Nukleáris Medicina Intézet került, tehát több mint 2/3 túl vagyunk, nagyon jó, nagyon klassz, hogy így vagyunk, de még sok megoldandó feladatunk van. Végül, de nem utolsó sorban az egyetem stratégiai célkitűzései között szerepel, hogy minél több külföldi hallgatót vozzon ide a Pécsi Tudományegyetemre. Több fórumon hangoztatta már, hogy 400-zal több külföldi hallgató van az idei évben. Most egy jordán delegáció érkezett ide a Pécsi Tudományegyetemre a múlt héten, akik komoly ígéreteket tettek arra, hogy itt még több hallgatóra lehet számítani. Mit érdemes tudni erről a most fonódó kapcsolatról? Hát egyrészt nagyon magas szintű jordán delegáció volt, miniszterelnök helyettes vezette a delegációt, aki egyben a felsőoktatásért is felel az ő országukban. A delegáció és az előkészítő munka együttesen plusz 100 hallgatót hoz novemberben erre az egyetemre, ráadásul előkészítőre. Tehát ha például jól tudjuk őket előkészíteni a különböző diszciplinákra, akkor jövőre ők itt maradnak. Ez már akkor 500-al több hallgatót jelent. Ilyen rövid időn belül ez egy nagyon nagy előrelépés, de ez sok munkát igényel. Egyrészt úgy látom, hogy az orvosi vonal túlterhelt, tehát ott mindenképpen fejlesztésre, átcsoportosításra, tehát fejlesztésre van szükség. A többi kar vonatkozásában pedig hát egy lendületes beindulásra. De hadd mondjam azt az örömteli tényt, hogy én tavaly szerettem volna, hogyha meg tudunk egyezni abban, hogy pszichológia képzésben az angol nyelvű mellett induljon el a német nyelvű, mert nagy az igény. Akkor nem merték bevállalni, viszont dupla létszámú angol nyelvű hallgatót fogadtak, viszont jelentkeztek nám, és jövőre elindulunk legalább 30 fővel a német nyelvű képzésben. De az idén elindult nagyobb számban, tehát ilyen 40 körüli hallgatóval az építészképzés angol nyelven. Ez nem volt tavaly, csak azt hiszem 2-3 hallgató volt, tehát tudunk lépni, de még a többi területre is kéne hallgatót hozni. Úgy gondolom, hogy egyrészt a rektori konferenciás elnöki pozíció, a kapcsolatrendszer működtetése jó kilátásokkal kecsegtet bennünket ezen a téren. Rektor úr, köszönjük szépen, és a következő aktualitásokkal is várjuk Önt legközelebb ide a stúdióba. Köszönjük szépen, hogy a vendégünk volt. Én köszönöm, örömmel jövök.